gazdatalálkozó ötlete pár erdővidéki gazdától ered, akik a nyárvégi mezőgazdasági kampány hajrájában is fontosnak tartották az erdővidéki gazdák találkozóját és a térségben levő mezőgazdasági gépparki jelentősebb darabjainak szemléjét. Alulról jövő kezdeményezés ez, lelkes gazdák ötleteiből dagadt rendezvényi az esemény. A kezdőcsapathoz több mezőgazdasági vállalkozás, intézmény és szervezet társult. A szervezők elsődleges célja találkozási lehetőséget biztosítani az erdővidéki gazdáknak a gazda ünnepéhez legközelebbi napon. Legyen hát ez a nap a gazda közösségi ünnepe, amikor félreteszi azokat a feladatokat, amelyek mind nagyon fontosak és sürgősek egy-egy gazdaság életében. A gazdatalálkozó a traktoros felvonulással kezdődött. Több mint 150 traktor vonult fel Barót utcáin, bemutatva azokat az erőgépeket, amelyek mind szükségesek ahhoz, hogy takarmányt vagy élelmiszert állítsanak elő gazdáink. A szervezők ezúttal is köszönik a traktortulajdonosoknak a felhívásra adott cselekvőválaszt. Külön köszönik, hogy időt szántak a traktorok és egyéb kiállított mezőgazdasági gépek kellő előkészítésére. Elsőként felkérem Benedek Huszár Jánost, Barót város polgármesterét, nyissa meg a rendezvényt. Tisztelettel és szeretettel köszöntök mindenkit, aki megjelent ezen a mai rendezvényen. Amikor tavasszal a fiatal gazdák eljöttek azzal az ötlettel, hogy szeretnének egy valamilyen gazdatalálkozót, gépkiállítást rendezni, és mit tudnék én ehhez szólni, akkor rögtön mondtam, hogy itt a helyszín, és az időpont pedig nem lehetne más, nem lehetne jobb más, mint pontosan egy nappal az újkenyér ünnepe előtt. Minden vallásfelekezetnek megvan a maga szokása, és az itteni erdővidéki emberek majdnem kivétel nélkül valamely vallásfelekezethez tartoznak, hogy a terményért hálát adjon. A reformátusok holnap, a katolikusok is ebben az időszakban, az unitáriusok egy hónappal később, de senki el nem mulasztja, hogy az Istennek hálát adjon, hogy az a munka, amit belefektetett egy esztendőben, termésként visszatérül, felkerül a padlásra, bekerül a csűrbe, bekerül a kamrába, lekerül a pincébe. Éppen ezért a mai napon, egy nappal a gazdaember ünnepe előtt a legmegfelelőbb, hogy összegyűjjünk, és nem úgy, mint holnap a templom csendjébe és az egy falatnyi kenyér és az egy kortnyi bor mellett, hanem ennél tágasabb környezetben ünnepeljük meg a gazdaembert. Nagyszerű dolog volt ez a közel 150 traktornak a felvonulása, mert hogy bevitték a gazdák erdővidéket a városba. Végigvonultak a város főutcáján, a Rózsák negyeden, és megmutatták, hogy az elmúlt éveknek és évtizedeknek mi az eredménye. Ebben a felvonulásban megtalálható a legújabb gépcsoda is, és tiszteletet érdemel, aki ezt meg tudta szerezni, még akkor is, hogyha természetesen uniós támogatással, hiszen ezek óriási értékű gépek, és hát annyival hozzájárulunk mi, erdélyi gazdák is az unióhoz, hogy visszafordítsanak bizonyos céltámogatásosokat, de tiszteletet érdemelnek azok a gazdák is, akik több évtizedes gépet tartanak működésben, mert olyan gépmatusálemeket is láthattunk, és vannak itt felsorakozva, amelynek már a karbantartása, vagy az alkatrész biztosítása is egy külön művészet. A gazdálkodás feltételei az elmúlt 10-20 esztendőben óriásit változtak. Nemrég beszélgettem el fiatalabbakkal, hogy amikor ők születtek ezelőtt 25 évvel, egy nyugati géphez való alkatrész beszerzése lehet, hogy hetekbe került, óriási utánajárásban, nem volt még internetes rendelési lehetőség, és sokkal többe, mint amennyiben előállították. Ma már ez nem így van, és ezeket a gépcsodákat el lehet látni folyamatosan alkatrészekkel, mert annak a biztosítása pont olyan fontos, mint egy új eszköz beszerzése. Láttam, hogy büszkén felvonultak a gazdák, és büszkén ültek a traktorjaikba. És azt mondják, hogy
a traktor a gazdaember legnagyobb segítsége. De pont a felvonulás mutatta meg, hogy nem a traktor a legnagyobb segítsége a gazdának, hanem a gazdasszony. És nagyon sok traktorban ott ült a feleség, vagy a lány, vagy a barátnő, vagy a mennyasszony, és nagyon sok traktorban, főleg a nagyobbakban, amelynek már majdnem akkora a kabinja, mint egy kisebb garzonlakás, ott ült az egész család. Gazdát, feleséggel, egy-két gyermekkel együtt láttuk. És ez mutatja meg, hogy mennyire kiterjedt, mennyire átszövi az egész társadalmat ez az ünnep, hiszen Erdővidék alapvetően minden egyes falujában foglalkoznak mezőgazdasággal, annak ellenére, hogy a domborzati viszonyaink messze nem olyanok, mint a legideálisabbnak mondottak, és annak ellenére, hogy folyamatosan meg kell küzdjenek a gazdálkodók a termények megvédése érdekében, olyan dolgokkal, amely egyes más tájakon, vagy az unió más tájain elő sem fordul, hiszen csak ebben az országban 6000 védett medve él, az egész Európai Unióban nem él ennyi, csak a töredéke. És akárhányszor mondják a képviselőink, hogy vigyenek el nyugodtan 2-3 ezret, mindenki ezt mondja, hogy hát ők nem tudnak kezdeni mit vele, és akkor továbbra is birkózzon meg az a gazdaember, aki itt próbál ilyen körülmények között tisztességesen termelni, és ne vágni földhöz a kalapját, amikor látja, hogy a villanypásztort is leverte a medve vagy a vaddisznó. Egy szép ünnep a mai. Meg kell ünnepelni azt az embert, aki az élelmet megteremti és az asztalra teszi, mert gazdálkodónak lenni nem foglalkozás, hanem az egy életmód, egy életforma. A gazdálkodással, aki foglalkozik, az nem úgy történik, hogy reggel 8-kor bemegy és délután 4-kor hazamegy, és a nap többi 2/3 nem gondol rá. A gazdálkodó az lehet, hogy hajnalban kell, főleg az állattenyésztő, lehet, hogy éjfél után fekszik, és aki állatokat tart, és valamelyik tehene pont ellig, az lehet, hogy fél óránként vagy óránként kimegy az istállóba, akár nyáron, amikor nagyon rövid a pihenése fordítható idő, akár télen, a hosszú hideg téli estéken, hogy lássa, hol van az a bizonyos ellés, és hol kell közbelépnie. Éppen ezért minden tiszteletünk legyen a gazdáké, akik dolgoznak reggeltől estig, január 1-től december 31-ig, hogy megteremtsék a betevő falatot családjuknak, és másoknak is juttassanak, akik nem gazdálkodnak, vagy már nem gazdálkodnak. Köszönjük Benedek Huszár Jánosnak, Barót polgármesterének az ünnepi gondolatokat, és most felkérem Szép Bélát a szervezők nevében köszöntse a megjelenteket. Nagy szeretettel köszöntök mindenkit, és engedjék meg, hogy a szervezők nevében külön megköszönjem azoknak a gazdáknak, akik értékelték azt a munkát, azt a lehetőséget, amit felkínáltunk nekik, és támogatták ezt a rendezvényt. Nélkületek, önök nélkül ez nem jöhetett volna létre. Engedjék meg, hogy elmondjam röviden, hogy honnan indult ez a kezdeményezés és hogyan alakult. Ezelőtt körülbelül 2 hónappal megkeresett ifjú Komporály Sándor, hogy van egy ötletük, és szeretnék beszélni, nézzük meg, hogy hogyan tudnánk rendezni egy gazdatalálkozót. Az az igazság, hogy elmentem erre a találkozóra, és 3 nagyon fiatal emberrel találkoztam, és végighallgattam az ötleteiket, az álmaikat. Akkor már láttam, hogy ez nem lesz kicsi munka, de láttam azt a lelkesedést bennük, ami szükséges ahhoz, hogy eljussunk ide, ahhoz, hogy egy ilyen rendezvényt meg tudjunk csinálni. Nekifogtunk, úgy döntöttünk, hogy nekifogunk és csinálunk egy napot, ami csak a gazdákról szól, ami ünnep, ami nem bánkódás, nem szomorúság, hanem arról szól, hogy együtt legyünk, tudjuk megmutatni egymásnak, hogy hányan vagyunk, nézzük meg, hogy a gépparkjaink hogy állnak Erdővidék szintén, és beszélgessünk, és legyen egy összetartozás. El kell mondjam, hogy nem volt könnyű megszervezni ezt a rendezvényt, nem volt könnyű az embereket megmozdítani, 7 nap alá téve dolgoztunk, és külön ki szeretném emelni, hogy a csapat, a szervező csapat, az ifjak, akik megálmodták ezt az egészet, nappal 10 órát a mezőn dolgoztak, délután, amikor ideig volt, 4 órát, 5-öt, amennyit kellett, belefektettek a szervezésbe, és visszamentek a mezőre dolgozni, hogy reggelre legyen a munka befejezve. Ez tiszteletre méltó dolog. Az elmúlt 3 hét
illetve 4 hét szervezésében nagyon sokan lettünk, nagyon sokan mellénk álltak, és nagyon sokan támogattak. 2 dolgot szeretnék kiemelni ezzel kapcsolatosan. Engem is meglepett az, hogy sikerült úgy végigcsinálni ezt a szervezést, hogy nem volt egyetlen egy veszekedés sem. Képzeljünk bele, gazdaemberekről beszélünk, vállalkozókról, és nem csak. És nem volt egyetlen egy vita, egyetlen egy veszekedés sem. Nem jött, hogy elhiggye. Ugyanakkor meg kellett állapítsam, hogy ez a csapat, aki szervezte ezt a rendezvényt, profin, amatőr, de nagyon-nagyon lelkes csapat. És ami a legfontosabb ebben, hogy lelkes. Ha nem tettek volna bele lelket, akkor nem tudott volna létrejönni. Én remélem, hogy jövőben is tudjuk folytatni ezt a rendezvényt. Remélem, hogy minden évben egy napot minden gazda tényleg arra tud szánni, hogy eljön, megünnepelje az éves munkáját, és együtt legyünk, együtt gondolkozzunk, mert a közös dolgaink az mindenkinek probléma, és csak közösen tudjuk megoldani. Egyénenként is lehet problémákat megoldani, de csak közösen lehet. Mi reméljük, hogy valamilyen közösséget, összetartó közösséget fogunk tudni kovácsolni, és reméljük, hogy főként az erdővidéki gazdák támogatóink lesznek benne. Én szeretnék 3 nevet kiemelni, ugyanis 3 olyan fiatal álmodta meg, és állt oda, és láttam bennük azt a lelket, amit ritka látni bennük, akiknek köszönhetően létrejött ez a nagyszerű rendezvény. Ifjú Komporás Sándornak szeretném megköszönni, Markó Zoltánnak és Rózsa Hónornak. A szélessége 2,8 méter, szállítás, magassága 4 méter. 2 rotoros gép, 3 méteres rotorok, 2 darab. Örömmel látom, hogy mennyi ügyes fiatal van elsősorban azért örvendek, és mennyi új gép van itt Erdővidéken. Én arra kérem a többi gazdát, hogy vegyen példát azoktól, akik pályáztak, és ne azt nézze, hogy milyen új vagy milyen drága traktorral érkezett, hiszen jó magam is gazda vagyok, sokat pályáztam. Minden egyes új gép mögött kemény hitelek vannak, kemény álmatlan éjszakák, és ezt tiszteljük meg, akinek volt bátorsága pályázni és lépni, szintet lépni. Megérdemlitek, hogy itt Erdővidéken modern mezőgazdaságot üzletek, és konok, munkáskezű emberek vagytok, ezt tudom. A köszöntők után tisztelettel felkérem Simon Kató Barna nagybaconi református lelkipásztort, mondjon áldást az erdővidéki gazdák életére, munkásságára. Békesség Istentől. Elég sokan megkérdezték tőlem, még a családból is, hogy miért kínlódok, miért tartok állatot, miért gazdálkodom. Egy mondatot olvasnék fel Mózes első könyvének a 2. fejezetéből, amiben benne van a válasz. Ez a mondat így hangzik. És vevé az Úristen az embert, és helyezteti őt az Éden kertjébe, hogy művelje és őrizze azt. 3 dolgot szeretnék kiemelni ennek az igének a kapcsán, 3 személyes dolgot. Az első az, hogy úgy gondolom, az az ember, aki gazdálkodik, állatot tart, jobb esetben tenyészt, az egy kicsit közelebb áll a természethez, és közelebb áll az Istenhez is. Meglátja azt, hogy a jó időben érkező eső az áldás, a jó időben érkező meleg, s a napsütés az is ugyanúgy áldás. Én ezt tanultam meg. A második dolog pedig, amit tanultam magamról, a szakmával és az emberekkel kapcsolatos, mégpedig az, hogy lelkészként, hogyha gazdálkodom, tudom, hogy a szomszédban Jancsi bácsinak éppen mi a gondja, és miért imádkozik. Nem feltétlenül azokért a nagy dolgokért, amik megrengetik a világot, hanem esőért, napsütésért, megfelelő gabonaárakért. És a harmadik dolog, amit köszönhetek a gazdálkodásnak, az a kapcsolatok. Sok-sok embert ismertem meg az idők során, és közöttük nagyon sok jó embert is, akivel a mai napig is tartom a kapcsolatot.
Én azt kívánom önöknek, a gazdáknak, nektek, hogy ne csak ez a nap, hanem az év minden napja ezekről a szép dolgokról szóljon. Hogy érezzük magunkhoz közel az Istent, érezzük az ő áldását, hogy legyünk egymásnak barátai, egymás példájából, hibájából is, hogyha kell, tudjunk tanulni, azért, hogy ez a vidék és az egész világ, amit ránk bízott az Isten, az Éden legyen. Gondolataim záró akkordjaként arra kérek mindenkit, hogy elcsendesedve, fejet hajtva fogadjuk a Jóisten áldását. Istennek népe, áldjon meg téged az Úr, és őrizzen meg téged. Ragyogtassa rád arcát az Úr, és könyörüljön rajtad. Fordítsa feléd arcát az Úr, és adjon neked békességet. Amen.